Valljuk be, hogy bizonyos értelemben sokszor mi is süketek és némák vagyunk. Beszélgetünk bármilyen témáról, de süketek vagyunk arra, hogy türelmesen végighallgassuk a mellettünk lévőnek a problémáit, a nehézségeit, és némák vagyunk arra, hogy őszintén önmagunkról beszéljünk. Érdemes megfigyelni, ha ketten valakivel leállsz beszélgetni, kiről beszélgettek? Nem tudsz beszélni önmagadról, ami a lényeg. Emiatt, a süketségünk miatt, a némaságunk miatt inkább másról kezdünk beszélni. Nem arra reflektálsz, hogy gáz van, nehézség van, süket vagyok, néma vagyok, hanem inkább másnak a némasága, süketsége, tévedése, gyengesége érdekel.